Nézd! Zoe! Oda néz apához. Nem a Jussi hozzá. Oda néz apához. Nem a Jussi hozzá. Mi az? Jaj! Júj! Oh, mi az ott? Mi? Kibontsuk? Kibontjuk? Igen. Na figyelj. Oda hagyod. Kell? Kell, mert Szikét. el kell vágjam. Ott a... Mi az ott? Baba? Hagytak baba? Figyeld! Mi az? Vigyázz, vigyázz. De ott nézed a babát. Ott van a baba. Ide totyogtál anya mellé. Figyelj. Figyelj, hol a baba? Nézd csak. Ott a baba. Kelleni fog még. Jó. Baba. Hol a baba? De segítesz apának csomagolni? Óvatosan. Júj. Hol a baba? Ez kié lesz, Kincsi? Ez tiéd lesz, bizony. De most ne menj el. Hova mész? Gyere, fogd meg a cumis üveget. Gyere, fogd meg a babának a cumis üvegét. Gyere. Mindjárt adunk neki inni, jó? Úgy, vigyázz rá. Ügyesen. Jó, ne türelmetlenkedj. Adsz neki inni? Adsz a babának inni? De várj egy kicsit. Jó. Ott a baba. Csípik, anyájam fogja. Juhu! Kell a sziket? Jó, mindjárt. Mindjárt adhatod a babának, jó? Na, fogd meg a babát. Adsz neki inni? Itasd meg, jó? Adjál inni. Jaj, de ügyes. Ügyes vagy. Júj. Nem az kell nekem a doboz. Itt van. Azon maradt, hogy kell babakocsit összerakni.